Sziasztok! Geri vagyok, köszönöm szépen, hogy az én videómat választottátok. Biztos már nagyon sokan tudtok róla, hogy nemrég eljutottam a gyönyörűséges és világhírű London városba. Ez a videó ennek az utazásnak a tiszteletére készült. A videó második felében lesz egy kis unboxing és egy kis bemutató, hogy miket vettem. Na vágjunk is bele! A megérkezés Londonba már csak azért is hihetetlen volt, mert gyakorlatilag visszautaztunk a múltba. Másfél órát repültünk Bécsből, de az időzóna átlépés miatt egy órával kevesebbet mutatott az óra, ami nagyon kellemes élmény volt. A legelső nap a csatornához illően egy kártyabolt felkeresésével telt, megkerestem London legnagyobb TCG boltját. Itt vagyok Londonban, szakad az eső és rázom, és most sem egészen tudom egyébként, hogy merre kell menni, de egy kártyaboltba tartok, viszont egyáltalán nincsen mobilnetem valamiért ebben az utcában, szóval ez izgalmas lesz. Találkozunk a kártyaboltban, megnézzük, hogy mi a helyzet Londonban nyugi téren. Megérkeztünk, csak nagyon sok ember van. The Brotherhood Games, van valami kártyajáték, éppen valami verseny. Hát ide azonnal, itt a helyem. Na hát srácok, benéztem, mert az a bolt, aminél voltam, az csak Magic-es. Tehát itt van a Yu-Gi-Oh-s és Pokémonos változata a TCG boltnak, és amúgy fullon van, szóval ez elég durva, hogy így külön van szeparálva, és eléggé meg is zavart. Hogyha ide jöttök, akkor majd ezt tudjátok, egy sarokkal odébb van a nagy rendes bolttól. Bizony srácok, ez nagyon érdekes volt, ennek a kártyaboltnak egy teljesen másik épületben volt a Pokémon és Yu-Gi-Oh részlege. A tapasztalatom ezzel kapcsolatban eléggé vegyes volt, azért volt egy kicsit negatív, mert szerintem nagyon zsúfolt volt, nagyon sokan voltak és kevés volt a hely, és az eladóknak nem nagyon volt lehetősége mindenkivel foglalkozni. Viszont a választékra nem panaszkodom, nagyon sok különleges kártya volt elérhető, a bontatlan termékeik voltak egy kicsit hiányosak. Itt egyébként nem annyira örültek neki, hogyha a boltban videóztam, ezért nem is készült annyira sok felvétel, de volt nagyon sok Ghost Rare kártyájuk és nagyon sok régi különleges kártyájuk, hogy miket vettem innen, az is a videó második felében lesz. Céltudatosan elmentem a Japan Craft nevű anime boltba is, ami a Camden Town végében található, azonban itt nem találtam annyira sok érdekes dolgot, mint később a véletlenül felfedezett Animetal nevű üzletben. Ez az üzlet kétségkívül a legnagyobb és legtartalmasabb anime bolt volt, ahol valaha eddig egész életemben jártam. Londonban hihetetlenül sok manga elérhető, és ezek igen keresettek is. A legnépszerűbb franchise-oknak az első 3 része szinte rendszeresen hiányzik, mert azokat azonnal elkapkodják. Visszatérve kicsit a Yu-Gi-Oh témára, szomorúan tapasztaltam, hogy Londonban nagyon-nagyon kevés van belőle, és ezt meg is kérdeztem, hogy miért van. Megkaptam az egyenes és szomorú választ, hogy egyszerűen már nem annyira felkapott és népszerű a játék, és ezért nem éri meg nekik értékesíteni. Ezt az igazi Yu-Gi-Oh-s álmomat valószínűleg már csak Japán fogja tudni teljesíteni, ha egyáltalán eljutok oda, még mielőtt ott is kifut a divatból. London utcáin sétálgatni önmagában egy eszméletlenül kellemes kultúrsokk. A számomra hihetetlen és futurisztikus felhőkarcolók között egyszer csak felbukkan egy több évszázaddal ezelőtti szép stílusú templom vagy apátság vagy valamilyen épület. Természetesen voltunk a Big Bennél, a Buckingham palotánál, a British Múzeumban, a London Eye-nál és a Tower Bridge-en, de ezekről szerintem már nem kell beszélnem, mert úgyis tudtok róluk mindent. Amit viszont mindenképpen ki kell emeljek, mert ez volt számomra a legsokkolóbb és legámulatba ejtőbb, azok a toronyházak, vagyis a felhőkarcolók. Ezek abszolút nem régóta vannak Londonban, és hogyha megfigyelitek, a filmekben is minél újabb a film, annál sűrűbbek a toronyházak. Azonnal utána néztem, hogy jelenleg melyik London legmagasabb épülete, és hamar meg is találtam, hogy a The Shard toronyház az. 2012-ben adták át ezt az üvegből készült 95 emeletes, 300 méter magas csodát. Egyébként irodaházként, apartmanként, éttermekként, 5 csillagos luxus szállodaként és turista látványosságként alkalmazzák. Ezen kívül is sétálgattam még nagyon-nagyon durván magas épületek között, és valami hihetetlen élmény teljesen a tövéből így felnézni rájuk. Egyszerűen beleszédülsz, ahogy így nézed a mozgó felhőket, meg ugye magát az épületet, olyan érzés, mintha dőlne folyamatosan feléd. Ezt egyébként mindenképp tapasztaljátok meg egyszer az életben, mert nagyon szürreális élmény. Amit még kiemelnék, az a Gherkin nevű irodaház
ház, én ezt csak úgy hívtam helyben, hogy a Kúp-ház. Ez egy 41 szintes épület, ami 2003-ban készült el, nagyon különleges hatása van a sok hatalmas szögletes felhőkarcoló között. London területe egyébként 1579 négyzetkilométer, és egy ekkora városban majdnem 9 millió ember él a turistákon kívül. Ebből adódóan képzelhetitek, hogy mekkora tömegek vannak bizonyos helyeken, ez sajnos a város hátrányának kell betudnom. De annak ellenére, hogy nem szeretem és nem is nagyon bírom az ilyen zsúfolt tömeges helyeket, így Londonban egész hamar sikerült ehhez hozzászoknom. Az időjárás jóval hűvösebb, mint a nálunk megszokott, én nem hoztam kabátot magammal, és ennek meg is ittam a levét, ugyanis az első nap jól megfáztam, de mivel az immunrendszerem jó erős, így hamar túl is estem rajta. A városban az over és az underground metrókkal nagyon rugalmasan lehet közlekedni, szinte akárhol jársz, mindig belefutsz egy állomásba vagy megállóba, és mehetsz is amerre csak szeretnél. Ha arra jártok, a közlekedéshez javaslom, hogy váltsatok ki ti is egy Oyster Cardot, amire a nap elején csak fel kell tölteni egy bizonyos összeget, és egész nap korlátlanul utazgathatsz vele. Mindig, hogyha elérsz egy napi limitet, akkor annál többet már nem fog levonni róla, viszont London teljes területe zónákra van osztva, és természetesen akkor a legolcsóbb, hogyha egy zónán belül maradsz. Reggel 5:30 van, ami azt jelenti, hogy Magyarországon 6:30, ugye, de itt Londonban ugye mind a munkások nagy része és az iskolások is 9-kor kezd, ami nagyon érdekes, és ez tök jó, mert én alapból szeretek korán kelni, mert reggel szerintem aktívabb vagyok, és így legalább eléggé üres az egész város, és most megyek egy kicsit várost nézni, illetve utazgatni, viszont van egy olyan kis kellemetlenség, hogy ugye van ez a kis Oyster Card, amiről beszéltem, és ezt ugye mindig ilyen automatáknál kell feltölteni. A legutóbbi állomásnál, ahol voltam, ott nem volt olyan, ahol készpénzt lehetett volna erre tenni, csak kártyás lehetőség, és ez kicsit kellemetlen, szóval most lesétálok egy megállót, mert az egy nagyobb megálló, és ott szerintem lesz olyan automata, ami készpénzt is elfogad. De erre figyeljetek, hogy az Oyster Cardot az esetek többségében csak kártyával lehet majd tölteni. Aztán ott van a másik hihetetlenül nagy kedvenc franchise-om, a Harry Potter, ez sem maradt kielégületlenül. Elmentem a Millennium Bridge-hez, ami ugye az egyik filmben leszakadt a halálfalók által. Voltam a King's Cross vasútállomáson, ahol megtalálható a 9 és 3/4 vágány, valamint közvetlenül mellette egy eszméletlenül szép és tartalmas Harry Potter fanüzlet. Valamint még egyszer random az utcán is találtam egy varázslatos boltot, de innen már nem maradt túl sok pénzem szétvásárolni magam. Mindezeken kívül ültem egy meglepően tágas londoni taxiban. Az egyik nap láthattuk London esős oldalát, ami szintén nagyon feelinges volt. Rengeteg izgalmas múzeumot és kiállítást jártunk végig, amelyek egy életre szóló élmények maradnak számomra. Ahogy bejárod egész Londont, tisztára olyan, mintha egy világ körüli útra mentél volna. A felhőkarcolók között olyan, mintha New Yorkban lennél, egyiptomi kiállításokat nézhetsz. Van egy külön kínai kerület, ami brutálisan átadja az ázsiai feelinget. Különleges élő állatok között sétálgathatsz az utcán. Igazából még mindig a hatása alatt állok, és szavakba se tudom önteni, hogy mennyire eszméletlenül jó élmény volt ez az egész. Na de akkor jöjjön is a várva várt. Mit vettem, és unboxing szegmens. Na most átváltok a telefonom mikrofonjára, mert kényelmetlen lenne folyamatosan azt is fogni. Kezdjük akkor az ehető részleggel. Tudjátok, hogy mennyire édes szájú vagyok, és hát London az hemzseg a különleges, nálunk nem megtalálható édességektől. Először is vettem ilyen Nerds rópukat, ami szerintem amerikai, de nagyon sok különleges amerikai témájú bolt volt Londonban, és ezt igazából mindig is ki akartam próbálni, hogy milyen, úgyhogy ezt majd valamikor megkóstolom. A Jelly Bellyt is nagyon-nagyon szeretem, és nagyon sajnálom, hogy így nálunk nem annyira honos, és szerintem az is amerikai, de Londonban szintén sokkal több található belőle. Találtam egy ilyen kifejezetten nagy-britanniás változatot, amiben 50 különböző íz található meg. Ugye ebben kifejezetten csak jó ízűek lehetnek, ugye nincs benne a rossz ilyen gusztustalan változatok. Vettem még ilyen Peanut Butter and Jelly Jelly Bellyt. Különlegessége így Amerikának, hogy peanut butter és jelly-s kenyeret
esznek. Nem tudom elképzelni, hogy így a sós meg az édes az hogy passzol össze, hát majd kiderül. Valamint egy ilyet, amit még soha életemben nem láttam, ez ilyen ice cream mix. Ugye alapvetően én tejérzékeny vagyok, szóval nem nagyon ehetek fagyit, kivéve hogyha van ugye tejmentes, de talán ez majd átadja valamennyire a fagyi evés élményét, mert a Jelly Belly-ben egyáltalán nincs tej. Vettem különböző érdekes kitketeket, van ilyen birthday cake-es, pink lemonade, valamint egy ilyen lemon crisp, ami szerintem olyasmi lesz, mint a citromos nápolyi. Korai általános iskolás éveim, úristen, savanyú, huba-buba, ilyen tekert rágógumi, úristen, ez a rózsaszín még néha-néha megtalálható, ugye ez a hagyományos, ilyen nagyon eldugott boltokban, de ez kifejezetten ez a savanyú, fú, ebbe beleharapok, biztos, hogy meg fogom könnyezni, mert ilyet azóta nem ettem, az biztos, és nem is láttam sehol. Szintén általános iskolás évek, a tufa rágó, ezt csak mi hívtuk így egyébként, valami destroyer, ilyen savanyú, nem is tudom, hogy miért hívtuk így, tufa rágónak hívtuk, olyan, mint valami kis meteor kő. Kicsit savanyú, a közepén van ilyen kis piros szirup, aztán igazából valami 20 perc alatt elmegy az íze. Szóval sok értelme nincsen, de mi nagyon szerettük általános iskola első éveiben, és vettük tonna számra. Mit tudom én, valami 30 forint volt még akkoriban darabja, és így belemarkoltunk ugye a kisboltba, aztán vettük. Nagyon érdekes élmény lesz újra megtapasztalni, mert ilyet se láttam azóta sem sehol. Aztán ilyen még tudom, hogy van Magyarországon, ez a tevehere, ez is szintén ilyen kis pici rágó, ilyen szerintem ilyen kisboltokban, meg közérdekben biztos, hogy kapható még, de engem nagyon elkerültek, szóval ilyet is vettem, mert ez is egy emlék. Aztán találtam ilyen 4D és 3D Delicious Fruit Gummy Pineapple Burst, ilyen nagyon érdekes gumicukor, tényleg ilyen nagyon-nagyon soft, tehát tényleg nagyon puha, szinte szétmegy a kezedben, és a közepén ennek is van valami kis lötty. Biztos, hogy nagyon finom lesz, igazából ezt a márkát sem láttam még soha, szóval ananászt amúgy is szeretem, úgyhogy majd kipróbálom, hogy ez is milyen ízű. Aztán ugye voltam a Westminster Abbey-nél is, ahol találtam egy ilyen fizzy mix, egy ilyen savanyú gumicukor mix. Nem tudom, hogy mennyiben fog különbözni a Haribótól, majd meglátjuk, de azért ez egy Westminster Abbey-s kis szuvenír is egyben. Aztán a Harry Potter részhez az igazi csoki béka. Ezt egyébként most lehet, hogy kibontom majd a másik nézetben, hogy meglássuk, hogy tényleg van-e benne egy ilyen varázslókártya. Most megenni nem fogom, meg ez amúgy is tejcsoki, de muszáj voltam egy ilyet is venni. Milyen jó már, hogy itt tartom a filmben bemutatott csoki békát a kezemben, hát nagyon érdekes élmény. Aztán ugye a kínai részlegben találtam nagyon-nagyon különleges mocsikat. Például ezt a sárga dinnyéset, ami eszméletlenül letisztult. Tényleg nagyon puha, sokkal puhább, mint az itteniek. Fú, meg sokkal eredetibbnek is tűnik. Ugyanúgy, ahogy ez a rice cake mochi, szintén red bean-es, ami szintén hatalmas. Tehát nagyon-nagyon különleges, ezeket is majd szintén mindegyiket meg fogom kóstolni. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi különbség van ezek és az itt kapható ázsiai boltos mocsik között. Vettem néhány nagyon különleges Harry Potteres képeslapot, például ezt a mozgó Sirius Black-eset. Van egy ilyen trimágus kupa, nagyon szép kis csillogó. Ezt pedig majd szintén a másik nézetben mutatom meg, ez a Dumbledore-os kis kártya, vagy nem is tudom, kis kép, ami Ghost Rare. Szóval megmutatom. Hasonló technikán alapul a Ghost Rare. Na és ugye a Yu-Gi-Oh-s boltból, vagy hát így az anime boltból, hogy miket vettem, van ez a kifejezetten drága Duelist Figure Collection, amiből így több is eshet, de véletlenszerű, hogy mi fog belőle esni. Majd a másik nézetben megnézzük, hogy mik eshetnek belőle, és megmutatom, hogy minek örülnék én. Valamint, úristen, amikor ezt megláttam, wow! Jaden Yuki figura. Végre találtam egyet. A Yusei-eset keresem egyébként már nagyon régóta, de már van egy Yugi, most már megvan a Jaden. Szépen haladunk, meg fogom szerezni egyszer előbb-utóbb úgyis az összes főszereplőt így
figurában, ezt mindenképpen ki fogjuk bontani és megnézzük, hogy néz ki, de szerintem nagyon jól fog. A szokásos hűtőmágnes figura, meg ilyesmi szuveníreket, azokat most kihagyom, azokat úgy is látjátok. Még ami nagyon érdekes élmény volt Londonban, hogy azt vettem észre, hogy az ilyen szuveníreseknél szinte mindegyiknél ugyanazok a szuvenírek vannak, szóval tök mindegy, hogy melyikhez mész. Na de nézzük is a másik kameranézetet. Na, kezdjük is akkor a csoki békás dolgokkal. Azért vettem meg ezt a képeslapot, mert nem tudom, hogy ami a csoki békában van, az is ilyen lesz-e. Na de mint látjátok, itt nincs semmi a képen, aztán felbukkan a 3D-s Dumbledore, aztán megint eltűnik. Tehát amúgy nagyon érdekes. Látjátok, full 3D-s, és mondom, szerintem hasonló technikán alapul a Ghost Air kártyák megvalósítása, csak az ugye fehérrel, de ez így tényleg nagyon durván átadja a filmben látható kis kártya feelingjét, és ugye el is tűnik, tehát hogy nem várhatod el, hogy egész nap ott álljon, úgyhogy ja, szerintem ezt nagyon jól megcsinálták így a valóságban. Na de akkor nézzük is meg, hogy néz ki ez a csoki béka. Remélem, hogy nem olvadt szét így a repülőút alatt, mert itt nálunk már azért eléggé meleg van. Na, kicsit megnyomódott a doboza, szeretnék erre is vigyázni, mert nagyon szép, majd jó lenne valahogy ugyanígy visszacsomagolni. Na, így nyílik ki. Jó, be van csomagolva külön a csoki béka. Igen, hát sok nem látszik belőle, majd egyébként megkóstolom mindenképp annak ellenére is, hogy érzékeny vagyok. Amúgy van súlya, tehát azt nézem. Na hát ez... Van benne, igen, ez Bertie Bott. Ja igen, a Bertie Bott ez az, akinek van a drazséja, ugye? A Bogoly Bertie minden ízű drazséja. De jó. Igen, itt van. Every flavor beans. Na jó. Hát nekem ő jött ki. Ilyet még egyébként vennék, mert össze akarom gyűjteni az összeset. Ha legközelebb megyek is, biztos, hogy veszek. Na, a Harry Potteres dolgok ennyik is voltak. Nézzük, hogy miket vettem. Hát sokat válogatni, mint mondtam, nem tudtam a boltban, mert nagyon kaotikus volt. Amire így gyorsan rámutattam, az a Raging Battle-ből, ez a Secret Rare Immortal Ruler, ugye ez megy majd az 5DS booster gyűjteményembe. Hát ezt így el tudtam hozni elég olcsón. Illetve a következő 3 kártya, azok hát valami eszméletlenül ritkák, sosem láttam még őket így. Ezek ugye még azok a bandályos, nagyon régi első kártyák, ez például egy Dark Magician, ami különösen ritka. Tehát tényleg ezek nagyon-nagyon értékesek. Itt van egy Joey, ugye még voltak ilyen karakterkártyák is, és természetesen Yugi, tehát így ez a 3, ezeket nagyon-nagyon nehéz már így fellelni a mai világban, tehát nagyon jó, hogy volt nekik belőlük. Ugye ezek a legelső bandályos kártyák, ez instant megy gyűjtibe, mert tényleg ezek relikviák már szinte lassan. Aztán amire már nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, azok ezek a különleges GX-es matricák. Úristen, hát ilyet is mikor láttunk utoljára, sőt lehet, hogy nem is láttam még ilyet. Hát nézzünk meg egy párat, hogy milyen matricák jöhetnek belőle. Jó lenne hozzá valami album is, ugye, hogy be tudjam teljesíteni, de nem tudom, hogy milyenek lehetnek. Ez itt valami, az ott Chaz, valamelyik szörny, ezt írjátok meg kommentbe, hogy melyik szörny, hogyha felismeritek. Itt van valami pici. Egy szép csillogós kis Alexis, oké, ez nagyon tetszik, jól néz ki. Oké, ez itt talán, ez az egyik Sacred Beast-nek a darabja. Ez is egy jelenet az animéből, most meg nem mondom, hogy pontosan melyik. És így van, itt van a következő darab, ami ugye a Raviel. Igen, Raviel. Aha, ezek majd lehet, hogy így össze tartoznak, vagy a Sacred Beast-eket alapból össze tudod belőlük rakni. Jó, de jók voltak még ezek a matricás időszakok, ezekre is emlékszem. Nagyon GX-esre vettük egyébként most a stílus, mert hogy Jaden figura is, meg ezek is. Itt van egy Dino szörny, gondolom ez a Rex karakteré. Itt van megint egy pici. Cyrus, oké. Cyrus is meg lett. A Cyber Dragon és Avion. Itt van Zane, nagyon menő, igen, szeretjük. És egy Neos és a Neospation. Na még egyet bontsunk ki, a többit meghagyom szerintem bontatlanul, vagy majd még nem tudom eldönteni, hogy mit kezdek vele. Egy szárnyas Kuribó! Jó, ez nagyon jó, ez cuki. Ezt tetszik. Egyébként, jól látom, ez pont akkora.
kártyának a képe? Igen! Pont be tudod tenni egy kártyának a képére, de nagy! Hát én ezt lehet, hogy meg fogom csinálni, hogy egy Winget Kuriboh kártyát veszek, egy commont, és ezt beteszem így pont tökéletesen a képe helyére. Ez nagyon menő. Jó, oké. Itt van egy ilyen Red Ice Metal Dragon szerintem. Igen, ez a... már elfelejtettem neki a nevét, de ugye a Arcane Force-oknak, vagy nem tudom, ez a... tudom, láttam már ugye az animében, most meg nem mondom, tehát ez a fény jön és elpusztít mindent. Na ő nem tudom kicsoda. És itt van az egyik Elemental Hero Fusion, talán a Bubblemannek, a Sparkmannek és Avionnak a fúziója lehetséges. Így van, és ennyi. Na, jöjjön ez a Duelist Figure Collection. Itt látjátok, hogy milyenek fordulhatnak elő belőle, 6 darab. Én a Mariknak kifejezetten örülnék, ez nagyon jól néz ki. Ez se rossz, ez se annyira rossz. A Yugi és a Kaiba az annyira most nem mozgat, inkább ez a Dark Magician Girl-ös sima Yugi, tehát kis Yugi. Tehát ez a Yami Yugi, vagy igen, Yami Yugi és Seto Kaibás az annyira nem. Így azon a kettőn kívül bármelyik jön, szerintem örülni fogok neki, úgyhogy nézzük meg, hogy mennyire leszünk szerencsések. Nagyon kíváncsi vagyok. Vettem volna belőle többet is, de hát tényleg nagyon drága egy ilyen kis pici figurához képest. Csak a sima Yugi lett, a Yami Yugi. Jól van, nem baj, ikonikus nagyon. A Dark Magician-nel sima Yugi, csak kifogtuk. Jó, mondjuk ez menő. Így be lehet majd állítani, majd összerakom, és ez is megy oda a kis kollekciómba a hátam mögé. Na és jöjjön a Jaden. It's my turn. Akkor megláttam, tényleg azonnal úgy megörültem. Kerestem a Yusei-eset is, de az nagyon-nagyon ritka. Ez majd lehet, hogy egyszer rendelős lesz, de nem tudom, hogy vagytok vele, én valamiért jobban szeretem így találni a dolgokat, mint netről berendelni, úgy sokkal jobb vibe-ja van, hogy valahol találtam. Uaj, de jó! Szépen ki... Uaj, de jó az a dual disk is! De jó ég! Oké. Hát ez nagyon menő. Nem tudom, hogy vagytok vele, srácok, de szerintem ez nagyon menő. Ez valami eszméletlenül király. Úristen. Az arc részletei is. Jó. És kész is van. Ennyi. Itt van. Jaden. Így áll. Nagyon menő. Látjuk minden részletét 3D-ben. Nagyon tetszik, tényleg. Ennek nagyon örülök, hogy így megszereztem, és annyira szerintem nem is volt drága. Ennél szerintem drágábban is adhatják ezeket a figurákat. Főleg, hogy különösen ritka ilyen Jadent még itt a Comic-Conon sem láttam. Na hát ennyi is lett volna ez a videó, hogyha maradt még kérdésetek az utazással vagy a vásároltakkal kapcsolatban, akkor nyugodtan tegyétek fel kommentben, és ha alkalmasnak látjátok rá, akkor osszátok meg ezt a videót a barátaitokkal. Köszönöm szépen a megtekintést, találkozunk a legközelebbi videóban, sziasztok!